Itt elhangzott az elmúlt este, ebben az estében rengeteg fontos dolog. Nem tudom, érzékeltétek-e ti magatok, hogy milyen ellenmondásról beszélgettünk mi itt. Egyszerre vetjük föl, hogy a baloldalnak az emberekről kell szólnia, és egyszerre mondjuk azt, hogy na de a Fidesznek az összes ocsmányságát miért nem vágjuk oda. Itt mondta el a Bernadett, és teljesen igaza van. Csak a nyugdíjügyben 250 000 szavazatot veszített a Fidesz. Miért? Nem azért, mert színjártóztunk, nem azért, mert tokai bányákról vagy szőlőhegyekről beszéltünk, valós társadalmi kérdést tudtunk kirángatni a Fideszből. Véletlenül kellett hozzá Varga Mihály. Na de ez az egy téma, hogy nem biakkó csekk, hanem valamit mondanak. Erről lehet érdemi vitát folytatni, és rögtön elbizonytalanodik a szavazó. Mert rájön, hogy pünkösdi királyságot ígérnek, és hamar lelepleződött a király. És óvni akarom Magyarországot attól, hogy elhiggyen olyan álmokat, amely álmokban ő maga nincs benne, de azt gondolja, hogy neki valaki azt megteremti. Óvom Magyarországot és magunkat attól, hogy a gazdasági válság okozta feszültségeket, egyéni tragédiákat akár, a panellakókat szembeállítsa a gázfűtőkkel, mert akkor szétesik Magyarország. Hát a baloldal nem lehet, nem az, hogy nem lehet, csak szolidáris lehet. Hogy az, aki a panellakásban él, az 4-szer annyit fizet ugyanazért a hőért, mint aki a gázfűtésesben lakik. Akkor nem tehetjük fel azt a kérdést, hogy na de nekünk miért nem? Mi elmondtuk világosan. Igen, van egy válság. A válság mindenkitől áldozatot kér. Nyugdíjastól, diáktól, munkavállalótól, vállalkozótól egyaránt. Mindenkitől. Tőletek a legtöbbet kérte. Azt szeretnénk, hogy ez az áldozat, ez ne arra menjen el, hogy 2 hónapig bemutassuk, hogy mi mindent visszaadunk, mert az újra ide fogja visszalökni Magyarországot. Újra kellenek majd ésszel gondolkodó, felelős emberek, akik tisztességesen, az ország érdekét szem előtt tartva akarnak kormányozni.